béképárti jelölt nyert a szlovák elnökválasztáson. Köszönöm minden kedves hallgatót, ez itt a Világnézet, és én Szabó József vagyok. Vendégünk a témában Hangácsi István, Méltányosság Politikai Elemző Központ szakértője. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok, üdvözlöm a rádió hallgatóit! Tényleg azt mondhatjuk, hogy egy békepárti jelölt nyerte a választást? Egyáltalán mit jelent ez Szlovákiában? Alapvetően azt gondolom, hogy ha a kampányüzeneteket nézzük, akkor igen, mondhatjuk, hogy egy békepárti jelöltek versenyeztek az államfői székre. Tehát mindenki békepárti volt, azt azért szeretném kiemelni, hogy egyik jelölt sem hirdette azt, hogy ő most szívesen támogatná a konfliktus eszkalálódását, vagy bármi szintű továbbtartását. Nyilván itt a különbségek a kampányban megfogalmazott pozíciók, illetve a másiknak a démonizáláson alakultak, de ha pontosítani akarnék, akkor igazából egy kormánypárti jelölt nyert, hiszen Peter Pellegrini egyrészt a három párti szlovák kormánykoalíció második legerősebb pártja, a Hlas-nak az elnöke, illetve hát Robert Fico kormányfőnek majdhogy nem 18 évig vagy 20 évig párttársa volt, tehát alapvetően róla egyértelműen lehet mondani, hogy kormánypárti jelölt, aki mögött természetesen a teljes kormány felsorakozott a választási kampány során. Ha jól tudom, Pellegrini volt miniszterelnök, házelnök és ugye most köztársasági elnök lesz. Mit érdemes róla tudni? Alapvetően azt érdemes róla tudni, hogy egy olyan politikus, aki igyekezett mindig kimaradni az ilyen nagyon megosztó, nagyon konfrontatív témákból, tehát próbáltam mindig ezt a nagyon simolékony, nagyon pragmatikus és nagyon megnyerő arcát mutatni a politikának, mint képviselő, mint kormányfő és házelnök is. A pártja nyilvánvalóan, vagy a kormányok, amivel benne volt, azok azért nem voltak ilyenek, tehát azért bőven volt konfliktus, mint az ellenzékkel, mint társadalmon belüli problémákkal. Tehát ő, mint szereplője próbált mindig e fölött állni, tehát mindig a saját renoméjára figyelt oda. Természetesen, amikor kilépett az évtizedeken át a Smerbeli pozíciójából, és megalapította a Hlas, azaz a Hang nevezetű szociáldemokrata pártot, akkor nyilvánvalóan a saját politikai útját próbálta ezáltal egyenlíteni, és nagyon sokáig úgy tűnt, hogy gyakorlatilag le tud győzni a korábbi pártársait, Robert Fico vezette Smert, hiszen sok korábbi pártársat hozta el a Smerből a Hlaszba. Végül aztán ugye a választásokon több mint 6 hónap ezelőtt gyakorlatilag harmadik erőként futott be a pártjával, és hát kormányfőként pedig, amikor még a Smer élén állt, pontosabban akkor a Smer vezetőségében volt, illetve Robert Fico mellett ő volt a Smernek az egyik legfontosabb személyisége, ugye akkor volt az a bizonyos társadalmi és politikai válság Szlovákiában az újságíró gyilkosságot követően, ez a Covid előtt volt, ez a 2018-2020-as időszak, hát akkor kormányzott Pellegrini, és nyilvánvalóan az ő szerepe az volt, hogy valahogy kihúzza ez a kormány a választásokig, ez egy ciklus végig, tehát nem előre hozott választás volt, valahogy addig kihúzza a párt, és nyilván amit tudjon a kormánypárt javára fordítani, azt tegye meg. Hát az országot nem sikerült annyira akkor felkészíteni jól a Covid pandémiára, az a bizonyos alapok, amelyek arra szolgáltak, hogy gyakorlatilag mind az egészségügyi, mind a társadalmi problémákra felkészítsék az országot, amelyek ugye a pandémiával együtt jöttek, és ugye akkor még nem tudtuk, hogy ez mivel fog járni 2019-2020 fordulóján. Na hát azok az alapok például anyagilag nem voltak feltöltve, nem voltak meg a megfelelő eszközök sem, akár maszkokról, vagy lélegeztetőgépekről. Tehát igazából nem végezte jól a munkáját kormányfőként, de sikerült ezt úgy kommunikálni, hogy hát igazából egy kényszerhelyzetben volt, és megtette, amit tehetett. Tehát mindig próbálta ezt a felelősséget valahogy úgy hárítani, hogy ő igazából mindig a helyzetnek az áldozata volt, sosem az okozója, vagy aki meghatározta ezt. Hát államfőként már nyilván nehezebb helyzetben lesz, mivel hogy döntéseket kell hozni, olyan döntéseket, amelyek nagy valószínűséggel azért az ő preferenciáira, népszerűségére is jelentős hatással lesznek. Az lenne a következő kérdésem, hogy
Mi a szlovák államfőnek a feladata? Több jogkörre rendelkezik, mint például a magyar államfő? Nem rendelkezik több jogkörre, tehát Szlovákiában is, mint Magyarországon is ugye a miniszterelnök, illetve a miniszter, a kormány vezeti az országot, Szlovákiában is ugyanígy van, és mint Magyarországon az államfő gyakorlatilag egy reprezentatív személyiség, nyilván kifele, hogyha különböző nemzetközi tárgyalások vannak, ott lehet, meg ezt segítheti, és nyilván az ország egységét próbálja szimbolizálni, a társadalmi igényeket, és hát a belpolitikával pedig ugye a törvényhozás esetében ugye ő szentesíti a törvényeket, ő írja alá, illetve küldheti normakontrollra az alkotmánybíróságra azokat a törvényeket, amelyekkel nem ért egyet. Ezt elég sokan alkalmazták az elődei közül, tehát Zuzana Csaputova és Andrej Kiska is, akik alapvetően kritikusak voltak a Fico vezette kormányokkal szemben. Nos, Pellegrinitől azért ez kevésbé várható el, hiszen még egyszer mondom, hogy a kormánykoalíció tagja volt gyakorlatilag vasárnapig, ugye átül egy pártelnöki székből, illetve parlamenti képviselő és házelnöki székből átül az államfői székbe. Hát amit sokan várnak tőle, hogy majd ő lesz ilyen táskahordozója Robert Ficónak, ez egy ilyen megfelelő kifejezése, ahogy a kritikusai szemlélték őt, a táskahordozója, tehát mindent alá fog írni, és mindent támogatni fog, amit a kormány előterjeszt, és gyakorlatilag azért próbálta meghatározni, hogy ő nem lesz azért teljes mértékben a kormánynak egyfajta ilyen bólogató Jánosa, hanem nyilván, amikor úgy érzi, akkor majd fel fog lépni. Egyelőre eddig ez nem látszódik, ha lesz esetleg olyan eset, ügy, törvénytervezet, amiben ugye kifejtheti az ellenvéleményét, vagy valamiféle ellenjavaslatot kívánna tenni, akkor nyilvánvalóan mindig az alkotmánybíróság fele mehet, és akkor ott alkotmányosan ezt megvizsgálva megsemmisíthetik azt a törvénytervezetet, vagy igazából jóvá hagyhatják. Kicsit Pellegrininek a személyre visszatérve, Ficót szokták a szlovák politikában, ha jól tudom, hát a szlovák politika erőemberének nevezni, hogy fogalmazzunk így. Ehhez képest Pellegrini tud akár a saját szavazói körén belül egy ellenpont lenni, vagy tényleg arról van szó, hogy ő egy ilyen táskahordozó? Hát nagyon sokáig a parlamenti választások idején próbáltak egyfajta, és most az ellenzéki oldal próbált, hogy reménykedett abban, hogy egyfajta ellenpontja lehet Ficónak, hogyha olyan eredmények születnek, és hát gyakorlatilag ez is játszott, volt egy ilyen lehetőség, hogy egy 4 párti kormány alakuljon, amiben a Halasz egy fontos szereplője, akár a kormányfői tisztséget is megszerezhetné, és akkor mellette lehetne a Progresszív Szlovákia, ami az ellenzék legerősebb pártja, és másodikként végzett a választásokon, a parlamenti választásokon, illetve egyéb pártok ott lettek volna még, tehát volt egy ilyen opció, de ez inkább egy ilyen déli bábnak tűnik mostani szemmel, illetve akkor is úgy tűnt. Gyakorlatilag nagyon hamar megegyeztek a parlamenti választások során, hogy a Smer, a Halasszal, illetve a Szlovák Nemzeti Párttal, az SNS-szel fog majd kormányt alakítani, és Pellegrini igazából eljátszotta többször is ezt a jó, talán én lehetek az alternatíva Ficónak és Smernek, amely kevésbé, mondjuk úgy kevésbé használja ki a kormányzás adta uralkodási lehetőség, a hatalommal való visszaélés, esetleg a saját embereinek a pozícióba helyezését. Ezek a remények már másodszor foszlottak szerte, ahogy ugye megnyerte az államfőválasztás, és nagy valószínűséggel azért a kormánynak egy aktív támogatója lesz. Rekordmagas volt maga a részvétel a választásokon. Minek köszönhető ez a magas részvétel? Hát alapvetően ez volt a harmadik, ha úgy nézzük, ugye, hogy 99-től nézzük a szlovák államfőválasztást, mert hogy addig ugye a parlament választott az államfőt, és 1999-től már ugye a lakosság közvetlenül választhatja az államfőt. Akkor volt mind az első, mind a második fordulóban a legmagasabb részvételi arány, illetve a legmagasabb leadott szavazat mennyiség a jelöltekre is, a több mint 1 millió fölött volt mindkét jelölt. Ez volt, tehát a mostani választás, ha úgy nézzük, mind a két kört nézzük, akkor az a harmadik legmagasabb 65%-os, vagy 61% fölötti részvételi arány. Gyakorlatilag annak volt köszönhető ez az eredmény, hogy az első fordulóban meglepetés született, mert a második helyre várt jelölt nyert. Tehát Iván Korcsok, akit minden felmérés, minden kimutatása
közvéleménykutatás arra jósolt, hogy ő majd csak második lesz, mégis ő nyert az első fordulóban, és gyakorlatilag ez azért mobilizálta azokat a választókat, akik a kormányoldal támogatói, és nem mentek el az első fordulóban szavazni, és így jött az eredmény, hogy gyakorlatilag Pellegrini majd több mint $500,000 szavazatot hozott a második körben, még Korcsok csak 285 000, ha jól emlékszem. Tehát mindkét jelölt 1 millió fölötti szavazatokkal rendelkezett, amit normál esetben, ha a korábbi választásokat nézzük, államfőválasztásokat, akkor simán nyerhettek volna, akár mind a ketten a korábbi esetekben. Most nem volt elég 1,1 millió, 1,2 millió sem, 1,4 millió kellett a győzelemhez. A másik dolog pedig, hogy beálltak Pellegrini mögé olyan szereplők, akik a harmadik, negyedik és sokadik helyen végeztek az első körben. Itt elsősorban Stefan Harabin híveire kell gondolni, akik úgy tudnánk a magyarországi hallgatók számára leírni, hogy ők azok, akik igazából egyfajta radikális, szélsőséges nézeteket vallanak, például nyugatellenesek, EU ellenesek, de olyan szinten, hogy ki kellene léptetni az országot ebből a községből, és Oroszország felé például valami baráti viszonyt kellene mutatni, és egyfajta semlegességét kéne kialakítani Szlovákiának. Na hát ők egyértelműen nem Korcsokra akartak szavazni, a jobboldali liberális szcéna és atlantista szcénának a szereplőjére, bár nagyon sokáig úgy tűnt, hogy nem is adnak kivezett útmutatást azok a jelöltek, akik ebben a szélsőségesebb közegben mozognak, hogy Pellegrinire szavazzanak. Az utolsó pillanatban dőlt el gyakorlatilag, úgyhogy azért kellett, és hát ott voltak azért a szlovákiai magyarok is, akik első esetben álltak be nyíltan, a szlovákiai magyar jelölt Forró Krisztián, először ő, aztán pedig a Magyar Szövetség pártnak a vezetősége állt be gyakorlatilag Peter Pellegrini mögé, holott azért az elmúlt 3 évtizedben a szlovákiai magyarok inkább a jobboldali liberális atlantista szcénának a jelöltjeit, illetve pártjait való együttműködést szorgalmazták. Jó is, hogy említette a magyarokat, hiszen ez lett volna a következő kérdésem. Pellegrini amúgy köszönetet is mondott Forró Krisztiánnak, illetve a szlovákiai magyarok támogatásának. Milyen a kapcsolat a mostani államfő, vagy a megválasztott államfő és a magyarok között? Hát ha visszanézünk egy kicsit nem csak a mostani, hanem a korábbiakra, és az egyik államfő jelölt sem ígért, vagy próbált meg valami olyan csomagot nyújtani a szlovákiai magyar származású választóknak, ami kifejezetten az ő érdekeiket, az ő igényeiket hivatott volna képviselni. Mindig országosan nézték a helyzetet, és Pellegrinire is ugyanez vonatkozott, tehát ő is ugyanazokkal az üzenetekkel gyakorlatilag, amikor sajtótájékoztatót tartottak a támogatás kapcsán, ugyanazt mondta el, mint a kampányában mindig is, hogy ő a békepártjánál, hogy ő a konfliktus az orosz-ukrán konfliktus mi hamarabb fejezését szorgalmazza, hogy segíteni kell a szociálisan rászoruló csoportoknak, hogy az inflációt kell törni az országban, és a többi, és a többi. Tehát nem volt egy kifejezetten olyan ajánlat, hogy na már most én a szlovákiai magyarok például nemzetiségi jogait szeretném legalább törvénybe foglalni, vagy kiterjeszteni, vagy egyéb más olyan kezdeményezéseket felkarolni, amik például a szlovákiai magyarság számára fontosak lennének. Ezért is volt meglepő, hogy Forró Krisztián beállt mögé, mert hogy nem tárgyalt az ellenoldallal, ahol azért volt egy hiátus a szlovákiai magyarság felé Iván Korcsoknak, hiszen többször kritikus, vagy félreérthető, vagy olyan kifejezéseket tett, amelyek igazából a szlovákiai magyarság számára azért kellemetlenek voltak és sértőnek tűnhettek. Pellegrininek is voltak ilyenek, csak sokkal régebben, nem 2-3 évre visszamenőleg, hanem jóval régebben. Ugyanakkor ő kifejezetten nem sokat foglalkozott a szlovákiai magyarokkal, viszont olyan pártokban, meg olyan közegekben mozgott, ahol azért a szlovákiai magyarság kapcsán felszólalhatott volna, gondoljunk Malina Hedvig ügyére, a Dunaszerdei szurkolók ellen elkövetett rendőrségi fellépésre, vagy például a kettős állampolgárság tiltását. Tehát akkor ugye kormánytag volt, akkor ugye miniszter is volt, tehát megtehette volna, hogy például külön véleményt fogalmaz meg. A kétnyelvűség kapcsán például elítélte azt, hogy aktivisták egy ilyen alkalmi táblát állítottak fel, amivel gyakorlatilag kicsit ilyen polgári engedetlenségre hívták fel a figyelmet, azt például elítélte, most azon a bizonyos támogatói sajtótájékoztatón ezt
úgymond kicsit megkövette, hogy próbálja gyakorlatilag azt ígérte, igazából ez hangzott el, hogy próbálja majd a törvényes keretek mentén elősegíteni a szlovákiai magyarságnak az igényeit, de őszintén szólva a beszédeiből, a viselkedéséből, meg a kampányában hogyan kommunikált a szlovákiai magyarság felé, hát nem volt kifejezett ajánlata nekik. Úgyhogy nagyon kellett az, hogy Forró Krisztián, illetve a Magyar Szövetség elnöksége kifejezetten irányt mutasson a választóknak, és nyilvánvalóan Pellegrini felé terelje ezeket az embereket, mert egyéb esetben valószínűleg otthon maradtak volna nagy részt, akik mindenféle aktivitással rendelkeznek, és mindig elmennek választani. Iván Korcsokra pedig nem szívesen szavaztak volna, mint mondtam, azért nekik voltak olyan kijelentései, akár az Orbán kormány felé, amely azért sokak számára egy referenciapont a szlovákiai magyarságon belül, de azért az egész közösségre nézve voltak kritikus megnyilvánulása, amely nem igazán tűnt úgymond motiváló erőnek arra, hogy sokan rászavazzanak. És arra vannak adataim, hogy ezt lehet tudni, hogy végül is mennyi magyar ment ezt választani? Szóval, hogy náluk is Nagyjából rekordmagas volt a sejthető, tehát egy részvétel? ilyen 70-90 ezer főre lehet satszolni ezt a létszámot. Ugye az első fordulóban Forró Krisztiánra 65 ezeren szavaztak, de ugye voltak azért, akik a Csokra is szavaztak, és igazából a Dunaszerdei komáromi járás, vagy a két legmagyarabb járásról beszélünk, ott Forró Krisztián után Iván Korcsok következett a sorrendbe, és aztán gyakorlatilag a második fordulóra ez megfordult, ugyan Iván Korcsok is tudta növelni, és az elmondható országosan, ugye, hogy nem csak országosan nőtt az országos átlag növekedett a részvételre, meg azért a magyar lakta területeken is egy jó jelentős növekedés volt, de így is alább maradt, szokásosan alatta volt az országos átlag, nagyjából 10 és 20% közötti volt a differencia. Ennek ellenére volt egy növekedés, Korcsok is tudta növelni a szavazatait, mondjuk ilyen 5-10% között, de Pellegrini egyértelműen volt olyan járás, ahol majdnem triplázott. Tehát ahhoz az kellett, hogy nyilván Forró Krisztián beálljon mögé, és nyilván azok a választók, akik például a Stefan Harabira szavaztak, ők is beálljanak mögéje. Azt lehet látni, hogy a nyugatabbi járások, tehát Dunaszerdej, Komárom, Érsekújvár, inkább Iván Korcsok mozdultak el az első fordulóban, még a közép-szlovákiai, illetve a kelet-szlovákiai járások, ott már az első fordulóban is Peter Pellegrini volt az erősebb, és nyilván erre az trendre ráerősített. Tegyük hozzá, hogy a közép- és kelet-szlovákiai járások azért jóval vegyesebbek, hát azért a szlovák lakosság aránya jóval nagyobb, de összességében azt érdemes látni, hogy fontos volt a Magyar Szövetségnek az iránymutatása a szlovákiai magyarság kapcsán, dacára annak, hogy volt olyan közismertebb személyiségek, akik a két forduló közötti kampány hajában beálltak Iván Korcsok mögé. Igaz, én azt gondolom, ezt Iván Korcsok egy kicsit későn vette észre, hiszen ő tavaly nyáron kezdte el a kampányát, hogy a magyarok közében egy hiátusa van, negatívabb helyzetből indul, és erre azért dolgoznia kellett volna neki is, a csapatának is. Megtanult például egy mondatot magyarul, amit el is mondott egy kampányvideóban, és 30 év alatt senki nem mondott ilyesmit szlovák jelöltként, szóval azért ez egy szép szimbolikus gesztus volt, de ezen kívül túl sok ajánlat nem érkezett tőle, túl sok olyan kifejezetten szlovákiai magyarok számára értékelhető gesztus vagy javaslat, mint államfőjelölt nem érkezett tőle, csak azt, hogy hát a magyarok eddig mindig az európárti oldalon álltak, remélik, hogy most is az lesz, hát ez azért édeskedés. Van még egy érdekes vonzata a szlovák kampánynak, az pedig az, hogy az M1 is készített Pellegrinivel egy interjút, amit, hogyha úgy tudom, többek között már a szlovák kampány csendben adtak le az M1-en. Ez mennyire szokás, vagy mennyire új keletű dolog, hogy hát ilyen szempontból a magyar tévé is beleáll a szlovák kampányban, illetve ez inkább csak azt mutatja, hogy jó a kapcsolat a két politikai vezetés között? Emellé azért próbálnak többen is kicsit sokat belelátni, ahogy például abba is, hogy Pellegrinit egyfajta orosz barát jelöltnek mondják, és akkor most Szlovákia elfordul az Európai Uniótól, stb. Azért hozzá kell tennem két dolgot. Egyrészt nyilván az Orbán kormány próbál egyfajta pragmatikus, jó viszonyt kialakítani a Fico vezette kormánya, tehát legyenek egyfajta közös üzleti pontok, vagy az Európai Unión belül legyenek esetleg olyan elvi ügyek, amiben
kívánnak, hogy működtessék egyrészt a visegrádi együttműködés, másrészt egyfajta legyen valami szövetséges az Orbán kormánynak az EU-n belül, mert meglehetősen ugye azért fekete báránynak számít Magyarország mostani kormánya. Tehát ezért van egy ilyen pragmatikus vonzata, hogy már pedig, ha van itt Robert Fico, aki amúgy mindig, amikor ugye kormányfő lett, azóta megszavazta azokat a szankciós csomagokat, vagy azt a szankciós csomagot, ha jól tudom, nem volt sok, illetve az Ukrajnának nyújtott segítséget is, amelyet ugye azért Orbán Viktor sokat kritizált, és azért az Orbán kormány próbált ettől távol maradni, tehát a Fico ők azért megszavazták ezeket. Tehát dacára annak, hogy ők is a békepárti álláspont, és ezt a mi hamarabbi konfliktus lezárást képviselik, azért megszavazták ezeket a csomagokat. Na és nyilván az, hogy az M1-jel lement egy interjú, az azok számára fontos, akik amúgy is úgy gondolták, hogy Pellegrinre szavaznak, vagy amúgy is inkább a magyar médiát követik a szlovák mellett, és a magyar média is az állami média számít egy referenciapontnak számukra. Akik nem követik, azok számára ez egy teljesen új információ, nem igazán figyelték. Nem gondolom, hogy ez egy hatalmas többet ért volna el, vagy mozgatott volna meg, vagy valaki emiatt változtatta volna meg döntését, vagy mozdult volna meg az első forduló kihagyása után. Ez egyértelműen azok számára volt egy üzenet, akik eddig is úgymond szimpatizáltak Peter Pellegrinivel. Talán abban értékelhető még ez a lépés, hogy alapvetően a Magyar Szövetség, illetve a magyar pártok korábban mindig is a jobboldali liberális szénát támogatták. Ugye ez az első elmozdulás, az Bugár Béla vezette hiddal volt, amikor gyakorlatilag 2016 és 2020-as időszakra ugye a választási kampány legvégén eldöntötték, hogy akkor a Smerrel mennek, lépnek koalícióra, holott előtte pedig éveken keresztül folyamatosan kritizálták őket, ez be is bukott ez a pártnak, nem jött össze ez a váltás. Most a Magyar Szövetség ezt a váltást próbálta azért jobban felépíteni, bár meglehetősen döcögve ment, hiszen egy-két képviselő volt, aki ezt folyamatosan nyomta, hogy a közösségi felületeken, hogy nekik Pellegriniéket, Ficóékat, a békét kell támogatni, nem pedig a másik oldalt, amit démonizáltak, hiszen senki sem akarja a háború elhúzódását, csak nyilván vannak olyan hangok a másik oldalon, a liberálisabb jobboldali oldalon, akik azt mondják, hogy Ukrajnában amit lehet, meg kell tenni és segíteni kell, hiszen azért mégis egy elszenvedője ennek a konfliktusnak. Szóval látszik egyfajta újrakondicionálás, átmozdítása a választóknak a jobboldali térférről a baloldali, és Szlovákiában a baloldal mindig a nemzeti radikális vagy nemzeti szélsőségesekkel fog össze a széna felé, hogy elfogadhatóvá tegyük őket is számukra, hogy ez az lesz-e, amit az RMDS csinál, hogy mindkét oldal felé próbál egyfajta koalíció képességet mutatni, vagy ez egy hosszabb távú és biztosabb elmozdulás lesz a másik oldalra, azt még most nem látjuk. Én szerintem azért próbálnak egyfajta kettős szerepbe telegni, hogy ez most kifizetődik-e, tehát megérti el majd a szlovák jobboldali liberális szén, hogy mit akar a szövetség ezzel, hogy ezt tényleg így akarják, hogy mindkét oldal fele akkor kínálják fel magukat, hogyha esetleg a következő parlamenti választáson a másik oldal győzne, az majd egy nagyon nagy kérdés lesz a jövőre nézve, főleg az európai parlamenti választások után. Utolsó kérdésem egy kicsit a jövőben mutató lenne. Mit várhatunk a következő évektől? Pellegrini és Ficó vezeti most Szlovákiát, hogy ilyen egyszerűen fogalmazzak. Ez hozhat radikális változásokat, vagy azért az eddig megszokott mederbe fognak folyni a dolgok? Hát, hogyha a nyugati sajtót nézzük, akkor ők azt mondják, hogy itt most Szlovákia elveszett, és orosz barát lett, és hát itt most Magyarország útjára lép, azért nem mondanám. Tehát hozzá kell fűzni, hogy a kormánynak azért enyhe többsége van, tehát Pellegrinivel is vesztettek egy mandátumot a, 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 a szlovák parlamenten belül, de már most azért egy ilyen 2-3 fős parlamenti többség azért fontos ügyekben azért eléggé érzékeny tud lenni. Nyilvánvalóan, hogyha egy hasonló közegből érkező államfő és kormányfő együtt vezetik az országot, akkor azért kevés kritikus megnyilvánulással lehet számítani. Azt gondolom, Pellegrini nyilván kevesebbet fogja használni például az alkotmánybíróságot a normakontrollnál, illetve a tanácsadásnál, mielőtt még egy törvényt aláír vagy sem. Minden esetre itt most azt kell látni, az érdekes, az a fontos, hogy Szlovákiának gyakorlatilag 2023 és 20 között egy nagyon instabil időszaka volt, ahol kormányválságot tettek, ugye két kormány is volt, és most a mostani kormánykoalíció, ami azért tegyük hozzá a szavazók 1,2-1,3 millió részét
gyűjtötte maga mögé, és erősítette meg magát az államfővel, gyakorlatilag stabilitás hozott. Ott is vannak persze a kormányon belül konfliktusok, de nem kell attól félni hónapról hónapra, hogy mikor lesz kormánykoalíciós válság, mikor lebegteti be egyik-másik párt, hogy akkor kilép, és akkor borul minden, és akkor előrehozott választás. Tehát Fico próbálja és akarja tartani ezt a stabilitást. Az, hogy Pellegrini például esetleg találkozott orosz diplomatákkal, vagy valamilyen orosz képviselőkkel, vagy például ugye Szijjártó Péter teszi, a magyar kormány egyes képviselői, arra van esély, hiszen alapvetően azért nem zárkóznak el Oroszországgal diplomáciai kapcsolatoktól, de arra azért abszolút nem lehet számítani, hogy most Szlovákia eltávolodna az európai, illetve NATO struktúráktól, kilépne a közegből, tehát ez egy nonsens. Úgy gondolom, hogy ez meglehetősen ráerősít, tehát ez a narratíva, ez azért eléggé távol áll a valóságtól, és azért ennek a realitását nem látom egyértelműen. Gyakorlatilag az ország nagyon sokat vesztene azzal, hogyha ilyen hozzáállást mutatna. Magyarország sem lépett ki az Európai Uniós struktúrákból, sem a NATO-ból, az, hogy bizonyos szempontból kritikus, az nyilván a magyar kormány hozzáállása. Szlovákia esetében lehetne esetleg számítani hasonló kritikára, de mind mértékben, mint koncepcióban azért elmaradna a magyar kormány hozzáállásától, hiszen gyakorlatilag azt lehet mondani, hogy a Szlovákia, vagy a szlovák politika szavakban mindig úgymond látványos vagy hangzatos, de tettekben azért mégiscsak inkább ott marad azokban a közegben, vagy abban a dimenzióban, ami inkább csendben megszavazza azokat, amiket amúgy is előterjesztenek a nagyok, illetve a nagy többség az EU-n belül képvisel. Hangács Istvánnak köszönöm, hogy rendelkezésünkre állt. Én is köszönöm.